kedves nézőink, szeretettel köszöntjük legújabb ős bemutatónk szerzőjét, Tasnádi Istvánt, és darabjának címszereplőjét, Kartonpapát. Most láttál először nagyobb egységet a próbából. Ilyennek képzelted, amikor papírra vetetted Kartonpapát? Sajnos csak egy nagyobb egységet láttam belőle, és nem az egészet, mert nagyon felkeltette az érdeklődésemet az első fél óra. A lényegét tekintve igen, ugyanakkor tele volt meglepetéssel. Tehát amikor először, hogy ez egy ősbemutató, először látom a papírfigurákat megelevenedni, és hirtelen tekintetek, színészi energiák kerülnek mögé, akkor az egy egészen csodálatos élmény. Tehát itt egy hatalmas formátumú színművészel mellettem az ő jelenléte, színészi jelenléte egészen elképesztő intenzitású, ezt nem feltételeztem. Sok szövege nincs, és mégis az ő jelenléte tulajdonképpen ő határozza meg az egész történést. Neked van kartonpapád? Saját kartonpapád? Ilyen szép, mint ami mellette van? Nem, sajnos nincsen. Volt. A gyerekkorában az embernek van kartonpapája, lehet egy maci, vagy egy félig letépet fülű nyúl, aztán a gonosz felnőttek elveszik tőle, és akkor az ember kénytelen pótlékot keresni. És akkor olyan láthatatlan barátokat és szuperegót fejleszt magának, ami tulajdonképpen pótolja ezt a bensőséges viszonyt, ami eredetileg benne van az emberben, és tulajdonképpen kiölhetetlen belőle, kiírthatatlan belőle. Csak a felnőtt korban ez valahogy elmozdul máshova, sok esetben elég rossz helyre. Milyen volt megírni egy ilyen lapos figurát? Én azt gondolom, hogy ez egy csodálatos háromdimenziós karakter, tehát igazi kihívás volt kartonpapát megformálni. Bemutató február 9. Székesfehérvári Vörösmarty Színház. Stúdió.